Sziasztok, szép napot! Mint tudjátok, itthon egy szigetüzemű rendszert használok, már egy éve. Ugye ebben a videóban beszélgessünk a kis megszakítókról. Na de, mielőtt tovább haladnánk, légy szíves, iratkozz fel a csatornára, mert a csatorna nézőinek legalább az 50%-a nincs feliratkozva. Ez neked csak egy kattintás, itt lent. Lájkold a videóimat, hagyj pörögjön az algoritmus. Köszönöm szépen! Na de, a kis megszakítók egy ilyen szigetüzemű rendszernél mondhatni egy fontos biztonsági elem. Ugyanúgy hálózatnál is kötelező ezeket beszerelni. Ugye a bejövő táp is megszakítóval van ellátva, csak az egy kicsit nagyobb amperes és más karakterisztikájú. Na de, szóval a kis megszakítók ugye nem életvédelmi eszközök, de szolgálhatnak azzal fírelével kombinálva. A kis megszakítók, mint tévhit, ugye nem védenek életet, ők arra szolgálnak, hogy a vezetéket biztosítsd, és a készülékeidet a túláramtól. Ugye, ha nincs kis megszakítód, és netalántán túl nagy a fogyasztás egy vezetéken, akkor az a vezeték túlmelegedhet. Innen a túlmelegedésből ugye a rajta lévő szilikonréteg mondhatni olvadni kezd, akár meg is gyulladhat, ebből nagyon sok lakástűz keletkezik, szóval jól kell méretezni a kis megszakítót, ugye, és a vezetéket is egyaránt. Na most a kis megszakítót nem a fogyasztóhoz méretezzük, hanem a vezetékhez. Ugye mi történik, hogyha túlmelegszik egy vezeték, folyamatos hőterhelést kap a külső szilikon réteg, és így elkezd megolvadni a vezeték. Persze ezt meggyújtottam, csak hogy bemutassam. Ugye itt ez a védő réteg, ez elkezd olvadni, és ugye a műanyag az nagyon jól tud égni. El is fújom. Lehet kapni természetesen olyan vezetékeket is, amik mondhatni nagyobb hőnek vannak kitéve, de amiket AC oldalon beszerelünk a rendszerbe, azok általában egy műanyag borítást kapnak. Mondhatni nem a hőálló műanyagot kapják meg, ami nagyobb hőhatást tud elviselni. Ugye mire szolgál a kis megszakító? A kis megszakító arra szolgál, hogy ha túl nagy áram folyik át rajta, akkor az megszakad és leold. Szóval a vezetéked nem tud túlforrósodni, nem tud elolvadni róla a műanyag, és nem tud kigyulladni. Ugye véd az állati áramtól, és fírelével, AVK-val kombinálod, akkor nagyobb biztonságban vagy te is, mert egy rövid zárlatnál azonnal leold. Tehát milyen fajtái vannak a kis megszakítóknak? Van a mágneses, ami nagyon gyorsan leold. Itt ez a mágneses kapcsoló, végül is megszakító, azonnal le tud oldani. Van a termikus, ugye ezek lassabban reagálnak, így mondhatni a hő hatására a benne lévő lemez az elkezd megszakítani az áramkört és leold. És van a kombinált, amiben mindkettő van. Ugye az új megszakítók, amiket mostanában lehet kapni, azok általában majdnem mindegyik kombinált megszakító. Nem tudom, hogy lehet-e kapni még külön termikusat vagy mágneseset. Én kombináltat használok minden esetben. Ugye a kis megszakítóknak több fajtája van. Van az egypólusú, itt a fázis szakítjuk meg. Ugye ha kettő van egymás mellett, akkor ez már kétpólusú. Itt az egyiken a fázist, a másikon a nullát szakítjuk meg. Van olyan eszköz, aminek kötelező az ilyet használni, akkor ugye most nincsen két egyformám, van így három egyben van, itt a három fázis szakítod meg, ez egyértelműen háromfázisú rendszerekhez kell, és van a négypólusú, ahol a három fázist és a nullát is megszakítod. Azt még hozzátenném, hogy az EPH vezetékedet, a PEN vezetéket nem szabad semmilyen formában megszakítanod. Szóval oda nem szabad raknod kis megszakítót. Hát beszéljünk akkor, hogy a termikus leoldású megszakítók hogyan is oldanak le. Ugye ott folyamatos áramterhelés van, az áram hatására a benne lévő fémlemezke elkezd görbülni, és az leold. Van ugye a mágneses, ami
ben található egy elektromágnes, aminek a segítségével, hogyha túláram van, azonnal le tud oldani a kis megszakító. Ugye ezeknek a megszakítóknak is több típusa van, van a B, C, D. Ezek így, ahogy mondom, a B az kisebb túláramnál, ugye zárlati áramnál old le. Például egy B10-es, az neked 12 ampernél valószínűleg le fog oldani, még egy C-s megszakító, neked a C10-es nem fog leoldani 12 ampernél, hanem 14-15 amperig is akár elmehet, még a D-sek akár 20 amperig is el tudnak menni eléggé hosszú ideig. Na most a B-s megszakítók 3 és 5 szörös ampert tudnak elviselni pillanatnyilag, a C-sek azok 5 és 10 szereseket tudnak, és akkor utána old le. Zárlati áramról beszélünk természetesen. A D-sek akár 10 és 20 szoros áramot is el tudnak viselni, és utána oldanak le. Ugye, ha méretezed a kis megszakítódat, azt a vezeték keresztmetszetéhez kell méretezni, és a fogyasztódhoz is egyaránt, mert például egy D-s 10 amperes valószínű egy mosógépnél már le fog oldani, mert hirtelen nagy áramot fog felvenni, és ezáltal le fog oldani a megszakítód. Általában mosógépekhez például C-set kell használni, a B-sek azok mondhatni egy lágyabb indítású motorokhoz, akár klímához is jók tudnak lenni. Én vegyesen használom a C-s és a B-s megszakítókat, D-s nem használok. Szóval, hogyha a vezetékhez méretezed a kis megszakítódat, akkor egy 10 ampereshez, egy 10 amperes kis megszakítóhoz legalább 1,5 négyzetmilliméter, de akár 2,5-est is tehetsz bele, ajánlott a 2,5-es beletenni, de beletehetsz nagyobbat is. Annyi az előírás, hogy legalább 1,5-es legyen. Míg a 16-os megszakítóhoz legalább a 2,5-es és 4 négyzetmilliméteres vezetéket tegyél, de itt is a 16 amperes folyamatos használatnál azért érdemes a 4 négyzetmillimétert betenned, mert ezáltal ugye jobban bírod terhelni azt az áramkört, szóval tegyük fel, nem csak egy készüléket tudsz rákötni, hanem akár kettőt is. Ugye 20 és 25 amperes megszakítókhoz már ajánlott a 4 négyzetmilliméter, de inkább 6, de tehetsz 10-est is, és lehet mondani, így biztos a rendszeren, mint nálam van, például az inverterből innen 10 négyzetmilliméteres megy fel a kötődobozomba. Innentől kezdve nekem nem lesz problémám vele, nem kell cserélnem, ne talántán, biztos a rendszerem, szóval túl vagyok ilyen szinten méretezve a vezetékkel. Ugye a kis megszakítód, hogyha folyamatosan leold, az nem azt jelenti, hogy a megszakítód rossz, azt is jelentheti, de hogyha leold a kis megszakító, az egy jelzés arra, hogy azon az áramkörön valószínű túl sok áram folyik, ezért le fog oldani. Na most ilyen esetben mindenféleképpen nézd meg a kötődobozodat, a kötéseket, a konnektornál, ugye a röfinél, mert ilyen esetben ugye nagyobb áramot tud felvenni egy készülék, hogyha egy kötés is akár rossz. Ha egy ilyen rendszert csinálsz magadnak, ha nem értesz hozzá, ne készíts magadnak ilyen rendszert. Ezt én tanító jelleggel próbálom átadni, hogy ne essél bele olyan hibába, hogy másfeles vezetékre akár 20 ampert is ráeresztesz. Ugye a régi házaknál, hogyha szigetüzemű rendszert csinálsz, vagy csinálhatsz, illő bent is áthúzni minden vezetéket, mert a régi házak általában másfeles alumínium vezetékkel vannak vezetékelve, ami már nem elegendő nagyobb amperek használatához, legalább én azt mondom, hogy egy 2,5-es rézvezetéket kell behúzni, és akkor onnantól kezdve mondhatni, egy biztos hálózatod van. Ugye, hogyha kis megszakítót szerelsz, vagy bármiféle áramhoz hozzányúlsz, fő a biztonság, kapcsolj le mindent, invertert is, ugye, hogy véletlen se rázom meg az áram, mert ugye a kötődoboztól vagy te védve, firelével, innen nem vagy védve. Bár eléggé gyorsan reagálnak ezek a készülékek, megmondom őszintén, nekem egyszer letestelt az inverter, abban a pillanatban leoldott. Plusz zárlatnál is volt egy vezeték összeérintkezésem, amit kipróbáltam,
abban a pillanatban leoldod. De hogyha te fogod meg mondjuk a vezetéket, valószínűleg nem fog leoldani, mert te mint fogyasztó csatlakozol a hálózathoz. Na ugye, hogyha gyakran tiltva megszakítod, akkor ott mindenféleképpen ellenőrizd, ugye a rajta lévő fogyasztó teljesítményét is, hogy mennyit vesz fel, a kötéseket és a vezetéket is, hogy elegendő keresztmetszetű legyen. Ezt egyszer kell megcsinálnod, utána mondhatni évekig nem kell hozzányúlnod. Én évente ellenőrzök például minden csavart, ugyanígy ennél a rendszernél is most átnéztem, plusz a benti hálózatnál is. Mert vannak olyan esetek, hogy kilazul. Ugye itt hő keletkezik a megszakítónál, ahogy be van csatlakozva, és ahogy melegszik, hűl, ki tud lazulni. Szóval mindenféleképpen ellenőrizd. Szóval, hogyha egy kis megszakító folyamatosan leold, akkor ezt ne vedd félváról, hanem mindig ellenőrizd, mert ennek oka van. Ugye, mint előző videóimban is beszéltem már a TL vezetőről, AVK-ról, megszakítóról, és földelésről, még a földelésről fel fogok tenni még egy videót. Ez a 4 végül is a szíve lelke egy hálózatnak, mert lehet mondani, ez egy külön hálózatként üzemel. Ezek kellenek a rendszeredbe, hogy téged is megvédjen, a készülékedet is megvédje, és a tulajdonodat is meg tudja védeni, ugye mert lakástüzek is lehetnek belőle, vagy akár a készülékeid is el tudnak romolni, hogyha túláramot kapnak. Egy plusz kis tanács, ugye DC oldalra is kell túlfeszültség levezető, AC oldalra is lehet venni túlfeszültség levezetőt, azt is érdemes beépíteni a rendszerbe, nekem még nincs bent, nincs hely a kötődobozomban, de be fogom építeni. Szóval végül is egy jó működő hálózathoz túlfeszültség levezető, kis megszakító, és egy jól működő AVK is kell. Ezeket ne hagyd ki, plusz a földelés, ami nagyon fontos, hogy jól működjenek a készülékeid is, ugye a firelé is tudjon üzemszerűen működni. Na, de hogyha még nem iratkoztál fel a csatornára, akkor megköszönöm, lájkold a videóimat, kommentáld, ez is hagy pörgesse az algoritmust. Köszönöm szépen, hogy megnézted. Sziasztok!